Jó napot kívánok, meteorológus Mihály vagyok, bazd meg. Ezeken a területeken ott mutatom, hogy fuck you, bazd meg. Azokra a területeken fuck you. De a többire is, bazd meg, mert ilyen tök nagy kibacut feketeség, bazd meg. Mindenki bagózik, bazd meg. Ez lesz, bazd meg. Nézzétek meg. Bazd meg. Mert ha mindenki bagózik, bazd meg, akkor ilyen nagyon nagy olá felhő lesz, bazd meg. Itt meg ilyen vonalakat mennek így a számítógépen, ott látjuk fölvillant egy vonal, de még több is. Ott A betűs területeken anarchia uralkodik, az M az a megnyugvás területei. Ezekről a területekről így mutat rá, hogy húgyfoltos a nadrágom, így mutatja a nyíl a tévében, bazd meg. Aztán következő érdekességünk, hogy ezen a kis helyen fölfele színes csíkok mennek. Ezt ma délelőtt szerkesztettem, ezt az új programot, amikor is az országunk fölött színes csíkok mennek. Kérem szépen, itt balra fönt mögöttem egy ilyen kis kör alak látható, amiben pontok vannak. Azt azért találtam oda ki, hogy legyen valami. Na, ezeken a területeken, ahol ilyen öntözés van, ott föltöltötték betonnal ezeket a területeket. A 4-es számmal jelölt szektorban nagyon sok víz folyik, mert a beton tudniillik öntözni kell. Aztán itt lejjebb a 20-as és 22-es területeknél napsütés várható, és itt a 4-es, ezeken a területeken, mondtam, betonoznak. Azért esik az eső ennyire. Ott a másik széle felé ilyen valami, nem is tudom mi ennek a neve, segítsetek, ha valaki tudja, telefonáljon már benne, nem tudom, hogy mi ezek a szürke